Üdvözlök mindenkit! Ez itt a kódfeltörés, azaz más néven feloldói kód, más néven Keygame, angolul szólva. Ez a Keygame, ami itt látható, ez mindenhez jó. Az ASCII 3.0 azt jelenti, hogy mindenre jó a világon. Ez egy saját kiterjesztett program, méghozzá nem más, mint ez itt mellette. Az adatok, meg bármi más ilyen egyebet, azt a Vim, a 7-zippel nyitottam meg és szerkesztettem. Mint ahogy itt is láthatók a dolgok, RSC-be kell menni, ez egy ikon, az ikon az nem fontos. Mikor nem lehet megnyitni, ez a problém, de ez nagyon jó kis kód. Annyi a lényeg, hogyha netán nem tudtok feltörni valamit, mint például a Warzy, aminek nagyon elgondolkodtató dolgai vannak, azaz regisztrációja, annyit kell csak tennetek, mivel hogyha én leírom ebbe a linkbe, hogy honnan tudjátok ezt letölteni, vagy leírom egy letöltő fájlt, akkor csak ennyit kell csinálnotok, rányomnotok, hogy generate. Ez mindenhez jó, Vegas Prohoz is, Video Factoryhoz, MPMP pluginhoz, VIP, vagy mi ez, Chinskor videó készítő, mindenféléhez jó. És itt, hogyha netán nem jön az egyik Keygame, akkor ezt sokáig nyomogatod, és akkor ez az alsó, amit kér a legutolsónál, vagy a Warzy-nél, a serial number, azt meg itt felül találhatjátok meg. Más fajtáknál máshogyan jeleníti meg. Ennél ezt a 4.0-át ne használjátok, mert az Counter-Strike Steamhez van, ami például nekem is van, de az nem annyira fontos, ez egy ilyen crackelt Steam, mint a haverommal készítettünk. Ezt nem ajánlatos használni, az 5.0-át az viszont érdemes, mert ez ilyen Adobe Reader, vagy ilyen másfajta felold Demon Tools, Ultra, vagy Swisliner Creator, azoknak is vannak ugye Keygame-jük, és azokra ajánlatos az ASCII 5.0. Mindenféle dolog is van az ASCII 5.0-val kapcsolatos, lehet, hogy van videókeverő, videókamera, valami, de mi ezt pont így neveztük el, nem tudjuk, hogy miért, de így neveztük el. Ezt a Computer ID-t soha nem tudjátok megváltoztatni, maximum, hogyha kitörlitek, de az se lehet, mert úgy csináltuk meg. Ez a ilyen musicért felelős, hogyha netán elroncsolnál valamit, mondjuk letiltanál egy rég elvesztett jó kis zenét, és az leszériáloztad egy olyan program segítségével, akkor itt van, hogy ASCII Music Generate, és akkor itt vannak a szériálkódok, hogyha szériával védted le. Hogyha viszont nem szériállal védted le, akkor ajánlatos egy olyan programot csinálni, mint például az AFVS kódfeltörő. Nem is tudom, hogy hol tettem, az egy olyan, hogy a jelszót kér, te ugyanilyen, csak ezek itt, figyelj, ezek itt eltűnnek, és egyetlen egy olyan dolog van, ez fog bejönni neked, amit mutattam, ez ASCII Music, ez a kettő dolog itt nem eltűnik, ez is átneveződik, hogy password, akkor itt ezt legenerálod, és ennél egy kisebb számrendszert ír ki, amivel már azonnal ki is kutatta a gépedből, hogy milyen olyan dolgok vannak letiltva az ASCII Music 5.0-val, ami például egy ilyen kisebb untitled file, nem is mutatom, egy ilyet oldottam fel, nem volt egyszerű, vec file, nem volt annyira egyszerű, olyan rejtett dolgok voltak benne, amiről én nem is tudtam, mint például a régebbi Minecraft adatok, az 1.2.5-ös, az egy nagyon jó kis újból kezdtem, és nekem nagyon tetszik.
Ez az új inventory, amit láthattok, ebbe az ilyen különfajta cserép, díszítő elemek, ezek annyira nem jó. Írjátok le, légy szíves a kommentbe, hogyha ti is azt gondoljátok, hogy ez tényleg nem jó, és szerintünk rakják vissza azt az inventoryt, amit alapból csináltak. Hát vannak itt még, miről is beszéljek, több fajta, ez a Pro 6.0, ez például Calm Player Ultra-ra alkalmas, vagy Formac Factory, valami olyasmi, mi volt a neve? Várjál, mindjárt előkeresem. Itt is van, Format Factory Pixeler. A pixeler felirat a pixeleket állítgatja, vagy a pixel megnövelése, vagy más néven HD minőségben kijeleníthető. Látogassatok fel blogunkra, 2 iskoláról van itt szó, 2 gamereiről. Látogassatok fel erre a linkre, azaz más néven. Sorry az ilyen hosszú dolgokért. Erre a linkre légy szíves, gyertek fel, hogyha bármi más meg akartok tudni, trollkodásról, akármi program elkészítéséről, én ott vagyok alkalmason, Skype-on, ugye Skype elérhetőségi dolgaim, az pedig 661 lesz a Skype-om is, hogyha másmilyen dologról, hogyha netán nektek nincs Skype és nincs mikrofon, akkor Facebookon is megtalálhattok, nevem. Köszönöm, hogy néztetek, ebben a videóban bemutattam nektek a CVS Pro-t. Köszönöm, hogy néztetek, sziasztok, és remélem, hogy ebben a videóban megértetek sok dolgot.